kedves vendégeink, kedves pedagógusok, és legfőképpen kedves diákok. Láthattuk, így megy ez már 100 éve, és reményeink szerint így is fog még tartani 100 évig. Úgyhogy nincs más hátra, mint hogy ennek a nemzeti színű szalagnak az átvágásával és a diákfüleknek oly kellemetlen mondattal a 2010-es, 2011-es tanévet megnyitom. Tisztelt vendégeink, műsorunk végéhez értünk. Köszönjük meg tisztelő figyelmünket, a torta természetesen igazi, közelebb is lehetünk és meg lehet kóstolni az ünnepélyt. És mi arra születtünk, hogy a földsebeit begyógyítsuk életünkön át, életünkön át. Arra születtünk, hogy mindig menjünk meg, ne álljunk, induljunk tovább, induljunk tovább. Holnapoknak minden kulcson két kezedben van. Nyitott szemmel álmodom, de nem vagyok magam. Arra születtünk, hogy tiszta szívvel szerethessünk, boldogok legyünk, boldogok legyünk. Arra születtünk, hogy mégse dobjuk el hitünket, hogyha szenvedünk, hogyha szenvedünk. Mint a mécses világítson egész életed, fordulj felém, ha megérted, mit mondok neked. Múltját tovább erősítse, tovább nemesítse, fényesítse a mostani iskola vezetése, tanárok, hogy tényleg olyan diákokat bocsáthassanak az életbe, akik a tudásban is, az emberségben is, magyarságban is, és aki a hitbeli meggyőződésében is megállja majd a helyét. Kedves egészségünkre és Isten éltessen! Olyan büszkén állt a tábor, pont a világ kellős közepén, és a miénk volt egy sátor, és benne ő, és benne én. Az egy roppant fényes kor volt, éjjel-nappal a nap sütött, és a nagy célt felfedeztük, engem ő, és én meg ő, nagy élet volt. Édes évek, hol vagytok ma már? Hova tűnt ez az álomkép? Elmúlt végek, többé nem talál az idő, amikor gyerek voltam még. Miért tűnt el hirtelen? Még néha úgy fáj nekem, fáj, mégsem sírok én. Vissza úgysem hozza senki, nem
vár rám új világ. Fények, árnyak, élet és halál, ez a sors, gyere sors, ígyunk be.